Elhívnád szerelmedet romantikus vacsorára egy csillivilli étterembe, de pénzben csak a levesig jutnátok. Mit tudsz csinálni? Veszel neki egy virágcsokrot? Nem rossz ötlet, de inkább hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Hívd meg egy romantikus borozásra bármelyik hídon, és nézzétek együtt a naplementét. Mi kell hozzá? Egy híd, egy üveg bor, 2 pohár, a szíved választotja, és akár anya egy tepsi sütije. Mi az eredmény? Sunshine, happiness, romantika, kevesebből. Neked is van egy zsebbarát tipped? Mutasd meg a világnak! Készíts fotót vagy egy max 15 másodperces videót, és oszd meg az Instagramon zsebbarát hashtaggel. Minek mennél el otthonról bármit befizetni, ha a mobilról is intézheted? Hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Töltsd le inkább az Erste Bank ingyenes MobilePay alkalmazását az okostelefonodra. Mindent egy helyről a mobilodról intézhetsz. Legyen az zseppénzfogadása a szülőktől, vagy a mobilszámlád befizetése. Ugye, hogy mennyivel egyszerűbb, ha a mobilod a tárcád? Neked is van egy zsebbarát tipped? Mutasd meg a világnak! Készíts fotót vagy egy max 15 másodperces videót, és oszd meg az Instagramon zsebbarát hashtaggel. Túl hosszú volt az éjszaka, és csak most keltetek fel. Gyors takarítás, mosogatás, sütés, már csak egy kávé hiányzik. A kávéhoz viszont kávéfőző kellene, a szülők pedig már itt is vannak. Mi a teendő? Morzézol egyet a gázcsövön a szomszédnéninek kávéfőzőért? Vagy hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Csinálj egy új kávéfőzőt. Mi kell mindehez? Védj egy bögrét és egy papírpoharat, aminek kivágod az alját. A papírpoharat fejjel lefelé ráteszed a bögrére, teszel bele egy filtert, mehet bele az őrölt kávé, és forró vizet öntesz rá. Kávépipa, mindenki happy. Neked is van egy zsebbarát tipped? Mutasd meg a világnak! Készíts fotót vagy egy max 15 másodperces videót, és oszd meg az Instagramon zsebbarát hashtaggel. Gondolkoztál már, hogyan úszd meg fizetés nélkül a hajvágást? Levághatod magadnak, vagy el is takarhatod. De tudod mit? Hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Jelentkezz hajmodellnek egy fodrászversenyre, és levágják ingyen. Itt egy kicsit alányírunk, ott vágunk belőle, amott meg feltűzzük. Hoppá, na ez már haj! Neked is van egy zsebbarát tipped? Mutasd meg a világnak! Készíts fotót vagy egy maximum 15 másodperces videót, és oszd meg az Instagramon zsebbarát hashtaggel. Hogyan fizess a bankkártyáddal mindenhol egy érintéssel? Hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Nem kell állandóan bedugnod, lehúznod a kártyádat. Elég, ha oda tartod, és már fizetsz is. Ha most nyitsz 0 forintos Erste Diák egy számlát, Paywave kártyát is választhatsz mellé. Te döntöd el, min akarsz spórolni. Csak válassz a kedvezmények közül. Neked is van egy zsebbarát tipped? Itt az idő, hogy megmutasd a világnak. Készíts fotót vagy egy maximum 15 másodperces videót, és oszd meg velünk az Instagramon zsebbarát hashtaggel. Már régóta kinéztél valamit, amit megvennél, de nem tudsz rá félretenni? Hozd ki a minimumból a maximumot zsebbarát tippjeinkkel. Nyiss az egy számlád mellé ingyen célbetétet, és napról napra közelebb kerülhetsz a célodhoz. A netbankba belépve te határozod meg, mire mennyit akarsz félretenni. Neked is van egy zsebbarát tipped? Mutasd meg a világnak! Készíts fotót vagy egy max 15 másodperces videót, és oszd meg az Instagramon zsebbarát hashtaggel.